Nem láttál erre egy olajos képű fickót overálban? Tükörben láthatsz te is. Te téged ismerlek. Te szállítottad ide a csónakomat, nem igaz? És ha igen, Valaki megbabrálta a motoromat és lerohadtam. nem tud érdekelni. Mi ez, hagymásbab? Nem, krumplis hal. Szeretem a hagymásbabot. Sorsoljunk fel, vagy írás. Ha fel enyém, ha írás megfelezzük. Én sose fogadok, és főleg nagyon nem szeretem, ha valaki a kajámra pályázik. Hé! Bár csak téged kereslek. Hopp! Te maceráltad a motoromat, te voltál az. Kényszerítettek azok ott, velük intézd el. Másba kapaszkodj! Nem megmondtam, hogy tartsd a pofádat! Hé, ez meg mi volt? Törődj a maga dolgával! Hé! Hé, gyere vissza! A barátod ez a Vóc? Nincsenek barátaim. Jó szaga van. Hagymásbab. Én is szeretem a hagymásbabot. Ha nem haragszol, ez az enyém. Ah!